Kedves gyerekek, a következő mesét Lesti Mónika küldi nektek a K&H gyógyvarás Mese Doktorok programon keresztül. Gyógyulj meg minél előbb is! A mese, amit választottam, az okos leány. Hol volt, hol nem volt, hetet hét országon is túl, volt egyszer egy okos leány. De ez olyan okos volt, hogy az okosságának a híre még a királyhoz is eljutott. A királynak annyit beszéltek a fülébe a leányról, hogy befogatott a hintóba, a leányért küldött, és elhozatta az udvarába. Felviszik a leányt a palotába, ott a király fogadja, s mondja neki. Na, te leány, hallottam a hírét a nagy eszednek. Hát, ha olyan nagy az eszed, van nekem a padláson százesztendős fonalam, fogy nekem abból aranyfonalat. Felelte a leány. Felséges királyom, életem, halálom, kezébe ajánlom. Van az édesapámnak százesztendős sövénykerítése, csináltasson nekem abból orsót, s akkor én is megfonom az aranyfonalat. Tetszett a királynak ez a felelet, mindjárt más kérdés gondolt ki. Hát jól van, leányom, az első kérdésemre jól megfeleltél. Mondok mást. Van nekem a padláson száz lyukas korsom, foltozd meg azokat. Én jó szívvel, mondta a leány, csak elébb felséget fordítassa ki a korsókat, mert az tudja bizonyosan, hogy semmit sem szoktak a színéről foltozni, hanem a visszájáról. Mondja a király, okos volt a második felelet is. Még adok neked egy kérdést, s ha arra is megfelelsz, itt a kezem, feleségül veszlek. Csak mondja, kedves királyom, Hát én azt mondom, hozz is, meg ne is, legyen is, meg ne is. Gondolkozik egy kicsit a lány, azzal kifordul az ajtón, megy a konyhába, ott a szakácsnétól kér két citát. Aztán megy az udvarra, ott éppen röpködött egy sereg galamb, megfogott egyet, a két cita közé tette, úgy ment fel a király színe elé. Itt van felséges királyom. Fogja a király a két citát, hogy megnézze, mi van benne. Abban a pillanatban a galam kirepült. Na, lássa felséges királyom, hoztam is, meg nem is, volt is, nincs is. De már erre olyan erősen megtetszett a királynak a leány, hogy egyszerűen hívatta az udvari papját, összeesködött a leányjal. Elő a cigányokkal lett nagy lakodalom, eltartott egy hétig, talán kettőig is. Én is ott voltam, egyet jót táncoltam, aki nem hiszi, járjon utána.